Sziasztok, megint itt vagyok, ez már a harmadik része. Ez az. Na, gyorsan elkezdem. Mert most van egy olyan hírem, van megint, hogy egyszer az első részben elcsúszott a hang és a kép, az azért volt rossz, ez pedig azért jó, mert ebben nem csúszik el. Ebben nem csúszott el, nézzük. Hát nagyon köszönöm szépen, hogy szétválasztottad azt a izére, és már megint nyomja a hangom, vagyis hangosabban kell beszélnem. Még jobban, ennél is. De folyton elfelejtem, vagyis nekem az a gond, de ez most nem akadály, mert elvesztem. Nem amúgy. Nekem is van goblinom. Ez egy 8-as arénás. Én egyet játszok, majd igazít, még egyet, hogy hát ha belépek 9-es arénába, vidibe, és az jó lenne. Nagyon pró lenne. Nem az első lenne, mert amúgy már egyszer beléptem 9-es arénába telóval is, de el is vesztettem. Utána játszottam, véletlen, reggel, felkeltem, játszottam, utána el is vesztettem. 9-esben nehéz. 8-asban azért könnyű már nekem amúgy. De nézzük mondjuk egy olyan decket, hogy Lava Hand és Ice Wizard, és akkor Miner. Mi? Jó. Nem. Miner ne. Hogy menjen? Hát erre tudok rakni egy... Mit? Semmi. Akkor nem nézzük decket, hanem leszedem. Vagy ő szedi le. De. Ne. Mit csinálsz? Ne. Alig sem ez az. De miért azt rakja le? Minert akartam. Ne. Ja, jó van. Na már, nem jó. Se jó. Lerakok egy ilyet. És nézzük, hogy állunk. Hát, ha arra nem rak semmit, akkor lehet, hogy meg lesz a tornya. Nem. Mindegy. Na már, de miért... De lezeppelte. Azt hittem, hogy az én izém legyőzte a tornyomat, de nem. Azt nagyon durván hiszem volna. Jó, csak menj arra oda. És nem lesz meg a tornya. Nem lesz meg a tornya. Menjél, menjél. Leszeded. Ugye? Ugye leszeded? Ugye leszeded? Nem hiszem el. Nem az legyen meg. Na már. Így kell elveszteni, srácok. Így kell elveszteni. Na, taps nekem. Nézzem, mit írtak, jó? Na, ez egy 8-as arénás volt. Én meg 9-es vagyok, úgy, ha úgy veszük. És amúgy tök jó így legendarikkal játszani. De meg, ugye van, én is küldök neked, de én jobbat. Na most küldöm a Ballut 3, 2, 1, és küldtem. Nagyon jó. Na, én lerakom mondjuk erre egy... Na már, ezt hogy védem ki? Ezzel? Nagyon jó, úgy rossz. És nagyon. A másik oldalt láttátok, hogy mi történt? Csak a bombájon nehogy belesebezzel. Szerintem nem fog. És Ice Wizard. Nézzük. Boom. Jó, szép. 6 HP, jó, megvan. Lehet, hogy a Lava Hand helyett, nekem a kedves legendarem a Lava Hand. És a Sparkle nincs meg, pedig az is. Szerintem jó. Zsoma szerint nem. Inkább ráhallgatok, hogy nem jó. De jó, de nem tudom, jó. Ezt nem hallottátok. Amúgy tényleg nem jó annyira a Sparky, amúgy. Csak sokkal sebezi, nekem azért tetszik. De amúgy nem, tényleg nem jó. Annyira. Jó, megvan a mind a kettő tornya. Ezt már megnyertem szerintem. Lekopogom már megint.
Jó van. Na, nézzük. A vahandomat lerakom. Most már hangosabban beszélek, hogy jobban halljátok a hangomat. Nézzük, már 5 perce megy, és eddig 2 vesztés, és vegyek még egy igazit is. Ez az? Na, odaig eldob! Ha van? Ice Wizard most. De már. Akkor mehet egy és megvan a szórnya. Ez az! Hú! Jó van, lehármaztam. Szerintem nézzétek meg. XX Jónos, Gamer HD Peti, XX Jónos, XX, ők is ilyen videót csinálnak, és ő a legjobb barátaim, nagyon prók. Nincs meg Peti amúgy. Csak azok a Peti, azok az a nevük amúgy, hogy a mesteremzés nevük. Remélem rám feliratkoztok sokan, mert ez amúgy durva, hogy ennyien itt vagyunk, vagy biztos nem vagyunk itt olyan sokan amúgy, de azért jól játszok, és légy szíves, iratkozzatok fel rám. Ha nagyon akartok ilyen videókat, akkor légy szíves, iratkozzatok fel rám, mert én csinálok videókat, csak nem nézitek a videóimat, utána én már úgy nekem elmegy a kedvem. Tehát azért csinálok ilyen hosszú videót, hogy egy élvezetesebb legyen nektek. Lehet, hogy unalmas volt az eddigi videóm, azért nem nézzétek, de nem tudom, hogy milyen videót csináljak. Melyik fontosabb, az vagy ez? Lerakom arra. Vagy nem. Log. Nekem a log is kéne. Log az egy nagyon jó, legendary. Nézzük. WoW. Tényleg WoW, figyelj mi van. Elektrovizírt. Csak nem akar tudni, hogy még mi van. Hát egy szervem. Nehogy belesebezzen a... Vegyétek meg? Vegyétek meg a Minecraftet, oké? Nem akartam, hogy belesebezzen a középső toronyba. Az ott meg mi volt? Jó van. A legyőzhetetlen, ami legyőzhető, a log. Nem. Replay. Thanks. Replay. Te is prón játszol, vagy jól játszol, te mindegy. és azt hittem, hogy megkerüli, hogy legalább nehogy, jó, kösz. Döntetlen lesz? Vagy nem? Az nem lesz döntetlen. Ne. Gondolhattam volna, hogy log. Log. Jó van. És legyen meg. Legyen meg az, amit akartam. Nem hiszem el. Na, megvan. Na jó van. Jó játszottál. Replay. Nem figyeltem arra a tornyomra, és nem hülyeség. Mindegy. Fel akar idegesíteni. Jó. Nézzük. 4 Ice Spirit. 15 Tesla. És 2... Mi? Barbár rám, vagy mi. Nem tudom, de mindegy. Jó, most megyek egy igazit. Csak belefér az időmbe. Nem veszem meg a ládát. Na. Megöljön? Nem veszem meg. De a videó kedvéért megveszem. Hát a gyerek. És 9-es aréna leszek. Nézzük, hogy milyen... Hogy... Hát megint 10-es szintűt kapok? De ugyanaz. Nem tudok javánul. Nem nézem.
Ez az? Nem ugyanaz, mert ez nem afkol. De amúgy ez lehet, hogy ugyanaz, de nagyon kevés esély. Na nézzük. Jó. Ez akkor elég jó. Jól állok. Na. Nem hiszem el. Elek, I see. Nagyon pro. Jó. Ne. Nehogy belesebez a toronyba. Jó, akkor így. Nekem. Jó így. Így is, úgy is jól állok. Csináljak, jó? De már ice-et kellett volna. Mindegy. Ó, na már. Most ezt ezért kellett rá. Ön meg, ön. Jó, ez az, puff. Ez az. Jó, mindig. Ma hát picit jobban állok. Egy 10-es szintű ellen. Jó van. Menjél le Vahan előre. Ne nézz oda senkire. Nincs előtte senki. És de jó, oké. Jó, nem hiszem el. Köszike. Ha, nagyon pró vagy. És megnyertem. Vagy megvan a tornya. Mindig azt mondtam, hogy megnyertem, amikor megvan a tornya. És rácsaptam a fejemre, és fáj. Amúgy nem. Ice Wizard. És egy ilyen. A legjobb. Egyes se fogsz bele sem. Jó, akkor egyes sem vesz bele. Na ezt véd ki. Ez ám a nagy. És ott egy lavapap. Nem hiszem el. Tzs. És egy elektrovizard. Megint. Nagyon jó. Meg lesz a tornya. 9-es aréna meg lesz. Meg 9-es aréna. Ez az. És milyen csösztöt kapok. Nézzük. Jó, valami jó ezt. Ezért kellett, hogy kijelnem. 9-es aréna. Újra. Ez az. Na. Ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel. Na. És ha akarsz ilyen videót, akkor lájkold, és iratkozz fel, megint mondom. Na. Sziasztok! Ez a harmadik rész.